Attila születésének napján, azaz április 11-én ünnepeljük a költészet napját. Költő vagyok. Mit érdekelne engem a költészet maga? Kezdte Arszpolitika Német Andornak című versét József Attila, aki akkor még nem tudhatta, hogy születésének napja később a költészet napjává, és egyben a magyar irodalom ünnepévé válik majd. A költészet napját első alkalommal 1964. április 11-én szervezték meg. Születésnapom. 32 éves lettem én, meglepetésre költöné, csepp-csepp-csepp, ajándék, melyel meglepően kávéját is szövetem magammal. 32 éve elszelent, s még havi 200 sose telt, hazám, hazám. Lehettem volna oktató, nem így töltő dolgoktató szegénynek én. De nem lettem, mert Szegeden eltalácsolt az egyetem fiakul. Hittem, hogy gyorsan nyersen ért, ha nincsen apám, ő sem ért. A bont kivont szabjával óvta ellenem. Ideidézi szellemem hevét s nevét. Ön, amíg szóból értek én, nem lesz tanár e féltekén. Gagyog, s ragyog. Ha örül Horger Antal úr, hogy költőnk nem nyelvtant tanul, segít egy kép. Én egész népemet fogom, nem középiskolás fogom tanítani. Gimnáziumban nem csak József Attiláról emlékezünk, hanem az összes magyar költőről és művészetükről, határainkon belül és azon túl is. Fogadják sok szeretettel emlékműsorunkat. Arany János születésének 200. évfordulóján, 2017. március 2-án indult útjára az Arany János emlékév, melyen a magyar irodalom egyik jelentős költője, műfordítója előtt tiszteleg az ország. Az emlékév jegyében a nagyszalontai költő előtt tisztelegve Csóbor Benjamin 10. B-osztályos tanuló mondja el Arany János április 14-én című versét. Arany János április 14-én. Egy a pálya, egy a végcél. Élet vagy dicső halál. Felarad küzdelemre. A sorompó nyitva áll. Zászlónkon a Szent Jelige. Csak az boldog, aki küzd. Ki még most is tántorogna, annak többé nincsen üdv. Függetlenség, ez a jelszó. És szabadság a nagy cél. Teljes, független szabadság. Nem kell semmi, ami fél. Zárt üvegházban tengődve a szabadság nem tenyész. Élet vagy halál jöjjön ránk, csak hogy légyen egy egész. Bánjuk egy szolgaságért alkudoznunk nem lehet, hogy nincs módunk meggyalázni a kivívott hős nevet. Hogy miért a honfivére folyt, s folyad piros mező? Megnyírbálni zöld asztalnál a borostyán tiltva lő? Bánjuk-e, hogy a dicsőség egészen szárnyára vett? Hogy egészen is örökbe bírjuk a becsületet? Hogy karunk győzedelmét látja, nézi a világ. S temetőnkhöz, mint diadalívünkhöz kész a cserhág. Sőt, örüljünk. Sőt, előre. Habozásban nincsen üdv. Zászlónkon a függetlenség. Csak az fog élni, aki küzd. Fel, fel a szent küzdelemre. A sorompó nyitva áll. Egy a pálya, egy a végcél. Dicső élet vagy halál. József Attila akkor született meg országosan elismert költőként, amikor Balatonszászon kiállították róla a hivatalos halotti bizonyítványt.
A kör és pályatársak többsége csak a buvány szenzációként talált halálhír után döbbent rá, milyen kivételes életművet alkotott ez a mindaddig csak jó költőként számon tartott. Zavarba ejtően sok félhangú megszólaló, ezért gyakran félreértett, posztumusz fölfedezett zseni, akinek életüket kisgyermekkora óta váratlan veszteségek, lelki traumák, különös fordulatok szegélyezték, és aki egyéni szenvedéseiből egyetemes érvényű költészetet teremtett. József Attila Rejtelmek című versét adja elő megzenésítve Molnár Angyal, Tuli Petra, Sós Eszter, Varga Zsuzsanna tanárnő, Nagy László, Korolovics Péter és Kesek Zoltán tanárnő. Inaimban ugrok nyárdelelő napba. Pörkölődök, vékonyodok,
maradok magamra, maradok magamra. Vadászok meglőnek, golyó a szügyemben. Balatonban a sok víz, mind az én könnyem. Sírva sírok, sírva sírok. Ha siedek, lemaradok. Csodafiú szarvas, hiába vagyok, hiába vagyok. Deresen, havasan eljön a karácsony. Csodafiú szarvas föláll az oltáron. Szép agancsa gyulla gyulla. Gyertya 13, gyertya 13. Csokonai Vitéz Mihály az érzelmek, a szerelem, a boldogság és a sóvárgás költője volt, aki igazság szerint mindig boldogtalan volt a szerelemben. A Reményhez című versét szerelme koporsójának is nevezik. A verset feldolgozta Klotz Erik, 12. A és Péter Fai Marcell, 11. A osztályos tanuló. Földjeske játszó, égi tünemény, istenségek látszó, csapva vakremény. Kitalált magának a boldogtalan, és mi fény nagy dalának, bókolútalan. Sima szádom, miért kecsegtetsz, miért nevetsz felém? Kétes kedved, miért csepegtetsz még most is belém? Csak maradj magadnak, biztatom halál, hittem szép szabadnak, mégis megcsalál. Kertem látszisokkal végig ültetét, csörgő patakokkal, fáj mértetét. Rád az elvirága szórtad a tavaszt, és égi boldogsággal fűszerezted azt. Gondolati minden reggel, mint a fürgemény, repkedtek a kis melegen rózsáim felé. Egy hihetes mértem örömimnek még, lila szívét hirtem, és megadál az ég. Ó, reménység, hagyja engemet, lila szívét kértem, de ő is eltemet. A feledésbe merültünk, többé nem létezünk, többé nem létezünk, többé nem létezünk. Ó, reménység, hagyja engemet, lila szívét kértem, de ő is eltemet. A feledésbe merültünk, többé nem létezünk, többé nem létezünk, létezünk. Jajdos és Józsém elhervattanak, forrásaim zöld fáim kiszállattanak. Tavaszok nyisságon téli búra vált, régi jó világon, méltatlan a szállt. Ó, csak mi láthattad volna csak magát, nekem most nem hallom a parasztra, gyász is énekem. Karja közkobunkat elfelejteném, és a gyöngykoszorokat nem irigyelném. Hagyjál, ó, reménység, hagyjál engemet, mert ez a keménység úgyis eltemet. Érzem, hogy kétségben volt erőm elhány, fáradt legemékbe, testem földbe vágy. Négem áll a régimetlen nap, mezők is ült, az engőliget hihetlen a nap, méretült. Pályoló egy világ, tarka képzetek, kedve mények világ, Isten méretek. Ó, reménység, hagyjál engemet, lila szívét kértem, de ő is eltemet. A feledésbe merültünk, többé nem létezünk, többé nem étkezünk, többé nem étkezünk. Ó, reménység, hagyjál engemet, lila szívét kértem, de ő is eltemet. A feledésbe merültünk, többé nem létezünk, többé nem étkezünk, többé nem étkezünk. A Nyitrai Pedagógiai Főiskolán földrajz, természetrajz szakos tanári oklevelet szerzett. 1958-tól publikált verseket, elbeszéléseket. Az Alagút végén című alkotását Vörös Vivien 11. D-osztályos tanuló előadásában hallhatjuk. Zirig Árpád az Alagút végén. Szürke ég volt az én ablakomra telepszik. Gyorsan pörgeti borát a homokóra. Hol vannak a fényes álmok? Részeg árnyak között járok. Valaki a nyugalmamat elhozta. Partalan idő talpra szürkem. Elrepül. Szemtől szemben állok a veszett reménnyel. Ajkamon kialszik a szó, bánat lesz a borra való. Hideg, csillagtalan eget szül az éjjel.
Szobán kapsonnak a harag árnyai, vad, féktelen ülelésben a térre jobb. Babonázó lángok tánca, lányok fogok suttogása. Jelen már csak az emlékeimben vagyok. Árnyék takart a bús csöndben szétszivárgok. Fölhörpintenek engem az angyalok. Valaki, mintha megjönne, valaki, mintha elmenne. Az alagút végén valótlan fény vagyok. József Attila Kertészek című versében megjelenik József Attila gyermekiénye. A mű egyszerre játékos, és szembesít minket a valósággal, ezen felül könnyen énekelhető is. A megzenésített verset előadja Molnár Anya, 9. A, és Lui Petra, 12. B osztályos tanuló. Szabó T. Anna, Szálinger Balázs, Takács Zsuzsa,
Térei János és Lóth Krisztina. Előadják Fréd Lenikő, Cipán Máté, Filkon Viola, Rózsahegyi Nikolett, Molnár Angyal, Hán Vivien, Kis Zsombor, Harangozó Valentin, Gál Alexandra, Hambalkó Viktória, Csóbor Benjamin, Lik Kristóf, Kóth Hanna és Vörös Lívia. Légy ostoba, ne félj! A szabadság majd eljön, szül neked igaz ember. De ha elhallgat, hallod a csendet. Légy ostoba, nincsen más esélyed. Csak ez még rácsa, te majom. Csak át ne gondold úgy, mint egy egészet. Hogy a kedves lét, élni alkalom. Vagy légy szerelmes, az nagy butaság. Mégis megóv, ne akarj okosabbat. Magad fölé hajolsz, mint tóváig. S a mélyben nem tükör lesz, csupa ablak. Élhettél volna másként? Meg ne kérdezi. S élhetsz-e még, ha lassan csupa hagynak. Szerdánka, íróköltő, egyetemi tanár és irodalomkritikus, hígyét ad Jentrével írásában. Mi volt a démon, ami Adit asszonytól asszonyig küzdte, mikor már összetört testét, alig gondolta tovább, hogy csak a halál előtt találjon pihenésre, és akkor is csak a versekben, mert a valóságban megmaradt a régének. Az, hogy Adit tulajdonképpen nem tudott szeretni. Minden asszony szeretett, abban a kit karjai közt tartott, egyúttal az emlékeit is szerette, és azt az asszonyt is, kit még nem ismert, akit várt. De sosem szerette azt az asszonyt, akit éppen szeretett. Mindig csak önmagát szerette, asszonyokban tükröződve. Az asszony szerelme is csak az önszerelem formája volt. Nem a népet, én magamat csókolom, mondja. Innen az örökös kielégítetlenség. Műsorunk zárásaként hallgassuk meg Ady Endre Őrizem a szemek című versét Latinovics Zoltán előadásában. Már vénülő kezemmel fogom meg a kezedet. Már vénülő szememmel őrizem a szemedet. Világok pusztulásán ősi vadkit rettenet űz érkeztetnek hozzád, s már ugriottam veled. Már vénülő kezemmel fogom meg a kezedet. Már vénülő szememmel őrizem a szemet. Nem tudom miért, meddig maradok még neked, de a kezedet fogom, és őrizem a szemet.
Nem tudom miért.